Áder János köztársasági elnök újságírók előtt emlékeztetett arra, hogy április 6-án a magyar választópolgárok immáron a 7. szabad választáson döntöttek, és az eredmény mindenki számára ismert. A jogorvoslati eljárások befejeződtek, a kúria április 28-án meghozta az ügyben az utolsó döntést, így a választások végeredménye jogerős. Az államfő ismertette. Az alaptörvény a köztársasági elnököt hatalmazza fel arra, hogy a parlament alakulóülésén javaslatot tegyen a miniszterelnök személyére. A mai napon láthatták az imént a találkozónkat. Felkértem Orbán Viktor miniszterelnök urat az új kormány megalakítására. Holnap pedig a parlament alakulóülésén ezt a javaslatomat hivatalos formában is az alkotmányos előírásoknak megfelelően megteszem. Orbán Viktor a felkérést elfogadta. Elmondta, kivételes megtiszteltetésnek tartja, hogy a magyar emberek harmadik alkalommal is megbízták az ország kormányzásának feladatával. A köztársasági elnök úr kérdésére, hogy vállalom-e a miniszterelnökséggel járó felelősséget. Orbán Viktor hozzátette, büszke arra, hogy még 4 évig szolgálhatja hazáját, és mindent meg fog tenni a következő 4 évben is azért, hogy kivívják a magyaroknak a tiszteletet itthon és a világban egyaránt.